Autoklip! Bazdmeg, nem fért be az autó. Miért én nekem? Bocs, hogy elrontottam a visszapillantódat. Nem szándékos volt, de nekem meg az ellenrelmi omlott el. Látod? Ta-ta-da! Látom, nagyon csúnya. Ta-ta-da-ta-ta-ta! Látod, nekem meg nincs meg. Látod, nekem meg nincs meg. Látod? Hiányzik, János. És leszarnak. Miért nekem megint? Nem én voltam. Valaki meglökötte kisegélyt. Tényleg? Létezett kisegélyek? Léteznek. Fenébe. Ó, ez vagy! Ó. És ott egy Hé! autó. Ez a kis autó szegénynek lehetett. Szegény. Ta-ta-da-ta-ta-ta! Autoklipnek vége!